Szenes Andrea műsora. Ismerőseink. Politikusok, közéleti személyiségek. Úgy, ahogy máskor nem. Egy kicsit közelebbről. Magyarország beszélget. Szenes Andreával. Dajs Tamás egyik legnépszerűbb és egyik legfiatalabb politikusunk. Azt hiszem, ez a világtörténelem itt a világon talán egyedülállóan hozta a te életedbe azt a lehetőséget, hogy aktívan részt vehess egy ország vezetésében. Úgy gondolom, hogy Amerikában mondjuk, hogyha egy ilyen korú fiú még a világ legzseniálisabbja lenne, akkor se igazán figyelnének oda rá, hogy mit mondasz. Hát egyetem kezdünk hátővel választ, ugye rögtön nagy hiba. Az az igazság, hogy amikor mi bekerültünk a parlamentbe, hogy 23 évesek sem voltunk, alig múltunk 22-23 évesek, na az valóban nagyon fiatal kor volt, de hát még most is mindenfajta nagy képviség nélkül, ugyebár mögöttünk van lassan már 6 esztendő parlamenti képviselőség, úgyhogy öreg, rutinos, bejáratott parlamenti képviselők vagyunk, és hogy még így sem vagyunk 30 évesek, vagy alig múltunk 30 évesek, ez valóban ritkaság. De abban az az érdekesség, hogy politikailag tulajdonképpen egyidősek vagytok a nálad idősebb politikusokkal. Abszolút. Is, mivel van. Hogy ugyanannyi parlamenti gyakorlatuk van. Ez így van. Ez olyannyira így van, hogy ez egy időben, amikor különböző oldalakról azzal próbáltak minket kritizálni, hogy nem a mi általunk mondottakat minősítették, mert azzal talán nehéz volt, vagy nehezebb lett volna azt kritizálni, hanem próbálták önmagában a korunkat minősíteni, és ezzel valamilyen módon lejáratni minket, hogy hevesek vagyunk, hogy megfontolatlanak vagyunk, hogy nem nincs meg bennünk az a kellő mérlegelő képesség. Akkor mi azt mondtuk is, hogy hát alapvetően egy 65-70 éves politikus, a politikai korát tekintve ugyanannyi idős, mint egy 30 környéki fideszes politikus. 1990 óta lehet mindenki Magyarországon demokráciában politikus. A korábbi politikai múlt az ott esetben valami fajta ismeretet persze jelenthet, de hát azt nem lehet éppenséggel ugyanazokkal a mércékkel mérni. És mit szóltak a szüleid neked, amikor elkezdtél így politizálni? Eltérő volt a édesanyám, illetve az édesapámnak az álláspontja. Mamám az azt mondta, amit 17-18 éves korom óta mond, hogy neki van egy felnőtt fia, az életét alapvetően ő rendezi be, a papám, az pedig nem tudta csillapítani az atyai aggodalmát, és ezt már sokszor elmondtam ugyan, de ez nagyon jó emlékezni rá, hogy amikor a Fidesz megalakult, ugye a rendőrhatósági figyelmeztetés, benne volt annak a veszélye, hogy minimum az egyetemről kirúghatnak, nehogy Isten, még bírósági eljárás is lehet a dologból, és akkor életében először meghívott ebédelni engem. Jó atyám, fölhív, és azt mondta, hogy menjünk el ebédelni. Mondom, soha voltunk együtt ebédelni, családi ebédeken voltunk. Mi lehet, és akkor leültünk, Ádám söröző, Andrássy út, ettünk, nem tudom, májgombóclevest, utána valamint főételt, desszert, kávé, harmadik pohár, és mindig nem derült ki, hogy most akkor nagyon jót beszélgettünk, már szüleim is elváltak, tehát mondjuk a papámat ritkábban láttam már, akkor tehát jó néhány éve, hogy jó volt beszélgetni, hogy van, mi van vele, is elmondtam, mi van az egyetemen, úgy egyébként, mert csak rá fog térni, hogy mi történt. Mondja már, sejtettem, hogy miről van persze szó, és akkor jött elő azzal, hogy azt mondta, hogy ő nem szól bele az életemben, de most mégis azt javasolja, hogy ezt ne csináljam, ő megérte, hogy miért csinálom, elfogadja, természetesen ez helyes dolog, de nincs értelme, nem lehet ezeket a célokat elérni, tönkre tehetnek, rámehet az életem, nem tud elvégezni az egyetemet, nem fog munkát kapni, adott esetben le is csukhatnak, ledarálnak. Az atyai aggodalom hangja szólalt meg, úgyhogy ő meg mondom, az aggódás következtében úgy reagált, hogy bele akart szólni az életem. Te gyerekkorodban is egy ilyen vezető alkat voltál? Hangadó közé tartoztam, az óvodába, a játszótérem. Rossz voltál? Rossz gyerekek voltunk, ugye bár van egy reklám, nem akarok ugye a terméket megnevezni, de nagyon tetszik ugye, hogy a rossz gyerek a jó. Hát ez tényleg így volt. Szóval mi úgy voltunk jó gyerekek, hogy annak örültek a szüleink, hogy minden rendben van. Nekem egy 2 évvel fiatalabb öcsém van. Ketten vagyunk testvérek, hogy átokról az gyerekek voltunk. Szóval állandó intők, alsó tagozattól kezdve a tanárainknak ugye az a véleménye, hogy persze, okos a Tamás, meg okos a Péter, de hát, hogy fegyelmezetlen az órán, hogy nem figyel oda, hogy zavarja a társait, hogy köpőcsövesz, hogy bele ezért tükröz a szemembe, ugye bár, mert ez nagyon fontos volt a tükrözés, hogy húzogattuk ágyoknak a haját, hogy rohangáltunk a folyosón, hogy verekedtünk.
mindent, amit kellett. Hát otthon, például arra emlékszem, ugyebár néha ugye most már szülőként megdöbbenek arról, azon, hogy azokat az ostoba, már saját gyerekkoromban, a szüleim magatartásában ostobának ítél dolgokat, én magam ugyanúgy megcsinálom. Szóval feltépem a gyerekszoba ajtaját, és mondom a gyerekeimnek, hogy hagyják már abba a labdázást. Hirtelen látom, hogy én néztem annak idején lentről föl a papámra, hogy bejön, hogy most miért ne lehetne labdázni. Én állandóan, szóval mindig labdáztunk, és az egy panelház ugyebár, ahol a harmadikon laktunk, tehát a elsőtől a hatodikig lehetetlenség volt érni, hogyha mi elkezdtünk labdázni, és valami oknál fogva pingponglabdát szerettük, aminek borzalmas hangja van, amikor a házgyári lakásoknak a fűtőtessélyhez hozzáér. Akkor nem a hatodikig, hanem a kilencedikig lehetett hallani. Úgyhogy állandóan otthon is mindig a dulakodás ment. Lefeküdtünk, másfél órán keresztül verekedtünk. Pár nagy csata, kis birkózás, na most már aztán végképp feküdjetek le. Jó. 5 perc múlva újra iszonyatos dulakodás hangjai szűrődhettek ki a szobából, bejön a mamám. Szólok az apátoknak, ha nem feküdtök le. Úgyhogy ezt a egészséges gyerekek voltunk. Nálatok családi hagyomány ez a korán házasodás. Igen. Hát a feleségedet, te is gimnazista korod óta gimnazisták ismered. Voltunk mind a ketten, amikor megismerkedtünk. Igen, akkor és akkor jártatok egy évig, azt hallottam, aztán neked lett egy másik kapcsolatod, és akkor visszamentél hozzá, azt olvastam egy könyvbe, hogy neked végülis egy komoly társra van szükséged, ő rá a házasságodban. Így van, így van. Hát az ember az, ugyebár amikor már kezdi elérni a életében azt a bölcsnek tekinthető kort, hogy 23 éves, amikor már nagy általános iskolás, gimnazista, sőt egyetemista szerelmek után van, akkor már érzi, hogy ki az ő életének a párja, úgyhogy ez történt velem, hogy valóban egyszer csak belém nyilalt, hogy hát teljesen fölösleges itt nekem még különböző köröket futni, én megtaláltam, és ez azóta is tart. Végig gondoltam, mielőtt leültünk most beszélgetni a politikus feleségeket, hogy te vagy az egyik, akinek nagyon nagy szerencséje van. Mert hogy a... Én egyébként a legnagyobb szerencsém van, ha a feleségről van szó. Hogy a te feleséged végül is elég sokat nyilatkozik a te oldaladon, tehát ad neked egy image-et is, ugyanakkor semmiféle, szóval nem törekszik egy annyira önálló önmegvalósításra, ezért azt hiszem teljesen zavartanul tudtok élni. A feleségem az, mint általában az embereknek a többsége, irtózik a nyilvánosságtól. Tehát ő egyáltalán semmifajta készítést nem érez arra, hogy bármiféleképpen megnyilatkozzon. És én nagyon-nagyon tisztelem. De mégis a feleségek közül talán nyilatkozik, de ez sokat, kényszerből teszi inkább. Azért. És azt is nagyon tisztelem benne, hogy mindenfajta fölöslegesen érzett nélkül, mondom, de ő nem akar Dajs Tamás felesége lenni. Tehát ő Dajs Tamás felesége, de hát őt tiszteletek ér mindenkit, hogy őt Dajcs Krisztinaként értékeljék, vagy lánykori nevén Fesszel Krisztinaként hogy értékeljék. Hogy lehet ez, hogy ő Dajcs Krisztina lett, tehát nem Dajcs Tamásné, hanem Dajcs Krisztina. Ez külön-külön kiderült, hogy ez tetszik nekünk a legjobban. Tehát az, hogy a névben semmifajta kötődés ne jelenjen meg, ez valahogy nem volt igazán egyikünk fejében sem. Ez a XY Kovács János név, Balogh Gézáné, ez valahogy olyan túl sok, és nagyon tetszik, hogy nagyon, mondom, kamaszkorom óta nagyon tetszettek azok a házasságok, ahol a feleségek a férj vezeték nevét felvették, az nagyon tetszik. Az olyan jó. Szóval képzelj egy családot, ahol most nálunk van Dajcs Krisztina, Dajcs Tamás, Dajcs Dávid, Dajcs Bence, ez olyan nagyon jó. Ez a sok-sok Dajcs. Sok-sok Dajcs, igen. Hogy lett élt a politikus? Az alapvető válasz, hogy véletlenül. Én benne voltam abban az 5 fős delegációban, aki hivatalosan a szakkollégiumot képviselte 88. március 30-án, az akkor még nem ismert nevű szervezet alakuló, vagy tervezett alakuló közgyűlésén, és így lettem aztán 88. március 30-án Fidesz alapítótag, és innentől kezdve aztán hát a véletlenek további sorozata. Ugye 37 alapítótagja volt a Fidesznek, most hogy lettem én a 37 között mondjuk az a 4-5, aki kezdetektől fogva úgymond vezetője voltam ennek a szűkbaráti körnek. Megalakult a Fidesz március 30-án, és 31-én hajnalban, mert ez már áthúzódott, elmentünk a Máseri nevű presszóba a Gellért téren, ez a Gellért téri házasságkötő terem mögött van, és mint hihetetlen profi politikusok azt mondtuk, hogy fantasztikusan mit csináltunk, pezsgőt rendeltünk, és azt mondtuk, hogy jó, akkor most van 31-e csütörtök, április 1-ére, péntekre össze kell hívni egy sajtótájékoztatót, ott ültünk a Maseribe, és mondtuk, hogy milyen jó helyet, hát akkor ide fogjuk összehívni a sajtótájékoztatót, ami úgy is lett egyébként. Ott rögtön a pincérén egy 500 forintossal ki is béreltük a helyiséget, és akkor azt gondoltuk, hogy na hát kinek kéne kiülni a sajtótájékoztatón. A Bibó.